Megszületsz, tanulsz, családot alapítasz, dolgozol. Vagy csak dolgoznál. De mi van akkor, ha nem találsz munkát? Ha hiába szeretnéd magadat és családodat ellátni, mégsem sikerül elhelyezkedned. A válasz erre is ugyanaz, az EU kohéziós politikája. Az utóbbi évtizedekben számos gazdasági válságot éltünk át Európában. Míg háború idején a harcoló katonák munkaerőhiányt, addig a gazdasági válságok éppen a munkahelyek hiányát okozzák. De hogyan tűnnek el a munkahelyek? Európa és a világ óriási fejlődésen ment át a II. Világháború óta. Teljes iparágak alakultak át, és korábban sosem látott munkakörök, szakmák jöttek létre, hiszen lehet, hogy éppen a te munkaköröd sem létezett pár évtizeddel ezelőtt. A technikai fejlődés kéz a kézben járt a gazdasági fejlődéssel, ami az európai életszínvonal radikális emelkedéséhez és a népesség növekedéséhez vezetett. Ez az európaiak közös eredménye. Igen ám, de a fejlett technológiáknak köszönhetően egyre kevesebb, de minél jobban képzett szakemberre volt szükség a korábbi tömeges foglalkoztatás helyett. A népesség növekedés ráadásul egyre nagyobb versenyt teremtett a munkavállalók között, hiszen az egyre fogyatkozó munkahelyeket egyre többen akarták betölteni. Az európai közösség már a kezdetektől fontosnak tartotta a munkahelyteremtést és a munkavállalókat, hiszen részben éppen miattuk jött létre az alapító tagállamok együttműködése. Az ipari szerkezetváltás elszenvedőit, például a bányászokat, acélipari munkásokat már az 50-es évektől támogatásban részesítette az Európai Szén- és Acélközösség. Ezt a munkát folytatva a 60-as években létrehozták a munkanélküliség elleni küzdelem máig legfontosabb eszközét, az Európai Szociális Alapot. Az EU a mai napig ezen az alapon keresztül támogatja a munkanélküliség elleni harcot, fiatalok, idősek munkába állását és a jobb munkahelyek létrehozását. Európát a válságok nem depresszióba sodorták, hanem fejlődésre ösztönözték. A 70-es évektől kibontakozó válságok hatására a munkanélküliek aránya 12%-ra emelkedett Nyugat-Európában, hiszen alig pár év alatt 5 millió munkahely szűnt meg. Ezért a közösségnek lépnie kellett. A tagállamokkal közösen az Európai Uniót is létrehozó Maastrichti szerződésben a munkanélküliség visszaszorítása vált az egyik legfontosabb szakpolitikai célkitűzéssé. Az Európai Unió és benne Magyarország is lassan 20 éve dolgozik azért, hogy a világ legversenyképesebb és dinamikusan fejlődő tudásalapú gazdaságává váljon. Ennek az ambiciózus célnak az eléréséhez az európai intézmények minden tagállam számára stratégiai célokat jelölnek ki, és ezek elérését segítik hatalmas mennyiségű pályázati forrással. Csak az utóbbi 15 évben a kohéziós politikának köszönhetően az EU több mint 1 millió új munkahelyet teremtett. A pénzügyi és Covid-válság ellenére is radikálisan csökkentette a munkanélküliséget, jobb és versenyképesebb munkakörnyezeteket hozott létre a munkaadók a vállalkozások támogatásával. Az EU odafigyel a munkavállalókra, odafigyel az emberekre.